Az MBT üzleteit, cipőit általában Pécset szoktuk mutogatni, most azonban ti is itt vagytok Gyulán, méghozzá Pécsről. Hogy kerültetek ide és miért? Hát igazán az MBT Magyarország Kft. Minél több rendezvényen próbál megjelenni, mert ugye ez rengeteg ember, illetve minden ember számára nagyon lényeges, hogy megismerje és használni tudja az MBT lábbeliket, és szeretnénk, hogy minél több ember itt is közelebbi kapcsolatba kerüljön ezzel a technikával. A többség azért itt pálinkázik, meg eszik-iszik. Próbálják azért a cipőket is? Természetes. 3D tanvizsgálattal, mozgásszervi állapotfelméréssel várjuk a kedves érdeklődőket, természetesen ingyenesen, és MBT próbával is, tehát megérezhetik azt, hogy ez az eszköz igazából mit tud nyújtani az emberi szervezet számára. Ezzel a szerkezettel mit lehet megállapítani? Meg tudjuk nézni azt, hogy van-e valamilyen féloldalassága, boltozat-süllyedése, tehát az optimálishoz képest, hogy oszlik el a súlya az embernek a két talpára kivetve. Tehát egy háromdimenziós állapotfelmérés. Mi a tapasztalatod, mondjuk 10 emberből mennyinek van problémája? Hát szinte mindenkinek valami problémája van, de hogyha nincs is problémája, mivel ez egy fizikai eszköz arra, hogyha esetleg prevencionálisan szeretne az ember ugye saját magára odafigyelni, akkor meg is tudja előzni a problémákat. Tehát ha nincs baj, akkor meg kellene előzni azt, hogy ne is legyen. Mi mindenre jó ez a cipő? Hát igazából rengeteg mozgásszervi problémára, illetve hát elsősorban prevencióra szoktuk ajánlani. Mert ugye a prevenció nagyon lényeges, mert az embernek egy egészsége van, és azt meg kell, hogy védje mindenáron. Aztán, hogyha már vannak problémák, akkor igazából a különböző ortopédiai, esetleg traumatológiai, reumatológiai kórképekre, mint ők egy derékfájás, hátfájás, lumbágos, sérv, ízületi kopások, vízszeresedés, tehát rengeteg olyan dolog, ami ugye nem mindegy, hogy 25 évvel előbb, avagy később okoz problémát az embernek. Úgy tudom, hogy az embereket meg kell tanítani egy picit járni ebben a cipőben. Igen, el kell sajátítani egy megfelelő technikát, mind álláshoz, mind járáshoz, de ugye ezért van az, hogy minden egyes szaküzletben képzett szakembereink, gyógytornászaink dolgoznak, és megtanítják az embert a pontos használatára. Ugyanakkor kényelmes ez a lábbeli? Hát kényelmes, és mégis dolgoztatja az izmokat, mert ugye mégis az a lényege, ugye ez egy fizikai eszköz a civilizált ember számára. Azért, mert ugye visszahelyezi abba a természetes életközegbe, amire annó kifejlődött. Tehát egy természetes talajon, olyan, mint hogyha egy puha, homokos talaj járna, mezitláb. Pedig ugye a mai világban mindent lebetonoztunk, cipők egyenes talpak, és egyszerűen elvettük az izmoktól, a létfontosságú mély izomzattól a munka lehetőségét, és ezek sajnos, hogyha nem dolgoztatjuk folyamatosan őket, tehát nem balanszírozunk, koordinálunk, egyensúlyozunk, ezek leépülnek sajnos. És ez a technika, igen, tehát pontosan arra való, hogy ezeket az izmokat újra megdolgoztassuk, és ezzel pedig meg tudjuk védeni az ízületeinket. Tehát igen, dolgoztatja az izmokat, és emellett védi az ízületeket.